tetteje rászállott. Oké, nem foglaltatok semmit? Gyere ide, semmit. Ide is jöhet segíteni, aki nem tudja, de Bea néni nagyon jó szüvege. Leszakadt a tetteje. Gyerünk a nap, nagyon jó. Kérdője, mi lesz? Még nem sárga. Cinnegedek le róla. Cinnegedek leszakadt a tetteje. Nagyon jó, mehetünk egy kicsit gyorsabban? Igen! Jó, figyeljetek, gyerekek! Nézzük a kezed! Verseny lesz, verseny. Aki nálam gyorsabb, mit kap tőlem? Semmi! Semmi. Nem ígérek sokat, de azt hiszem, hogy mehet akkor föl, koncentrálj, mert nehéz lesz. Figyelj, ne csapjon! 2, 1, 2, H, 2, 1, 0, mínusz 1, mínusz 2, mínusz 3, mínusz 4. Várja, vagy titodik, várja. 1, 2, H, 100. Na, a házam tetteje, tetteje, rászállott a cinnegedek le róla. Cinnegedek leszakadt a tetteje, tetteje. Ha leszakad, mi lesz? Vélem sárga láb. Cinnegedek le róla. Cinnegedek leszakadt a tetteje. Gyerekek, ez csoda! Olyan szépen csinál, olyan látvány. Meg vagyok. 6. Na, mehet? De gyorsabb lesz. Figyelj, figyelj! Aki a leggyorsabb, mit kap tőlem? Semmi! Mehet? 1, 2, 1, 2, 3, és na a házam tetteje, tetteje, rászállott a cinnegedek le róla. Cinnegedek leszakadt a tetteje, tetteje. Ha leszakad, mi lesz? Vélem sárga lábú. Cinnegedek le róla. Cinnegedek leszakadt a tetteje, tetteje. Még gyorsabban mehetünk? Igen! Ha gyerünk, tapozékova, várjuk! 2, 1, 2, és... Ha, becsapod! Ki az, amit becsapod? Engem! Engem! Mi ez valami madár influenza? Vannak ilyen ablaktörlősek játszik. Nem is esik az eső. Vagyunk a millenárisak, nem esik az eső. Figyelj, 1, 2, 1, 2, 3, és a házam tetteje, rászállott a cinnegedek le róla. Cinnegedek